Csod. Jó Sittes. van. Ne nyugszik a beteg. Így. Sittes. Így. Lefekszik, és így marad. De ez miért ilyen a kamerán? Lefekszik. Valami nem jó vele. Tök homályos. Sittes. Gyere ide. Nem hozzám, oda. Sittes. Oda. Nem ide, oda. Ne, fiam. Sittes. Arra fordulj, anyádra nézzél. Nem én vagyok az anyja, csak a kereszt. Na. Neked is van fogad hely. Na jó van, nyugszik a beteg, eldől. Na most már jó. Sittes. Nézd a kamerába. Ne ugrálj a kutya. Hogy én most kicsi vagyok így. Sittes. Nézd. Cheese. Rólad is hagy készüljenek ezek a családi albumba valók. Hogy belül a farkát a földhöz. Hoppá! Na! Így megy sorba. Arra is van. Arra is van ember. Hopp! Sittes! Ne haragd már ki a mimat. Sitteske már meg. Sitteske bepörgött. Sittes! Rossz vagy. Na, nyugszik a beteg. Mit csinálsz? Mit csinálsz? Kész, vége. Sittes, viszlát. Na! Bimbo! Nem. Nem, sem. Hé, nem gyerő, ez fiam. Sitteske! Nézd oda, keresztanyára. Így, megfogjuk. Várjál, majd mindjárt le is